Normális, hogy levágja a lábat! Nem vágja le! Emeld följebb egy kicsit! Úgy! Nagyon jó! Ne! Minél lassabban! Ha már nem csinálsz semmit! Hamarabb végzem! Mennyit kell ebből, mindegy? Így fel kell tölteni rendesen. Aha. Nyugodtan válasszatok, nézzétek meg, földi mogyoró. Kóstoljuk. Írjátok a csípősöt? Nem annyira, van ami nem csípős? Van, gyerekeknek való, az neked van. De hát rajta van a halálfej. Hát de az nyilván csillámpulmit nem rakottam rá egy chili szószra, de egyébként tök jó. Hé, hagyd abba! Még jó, hogy ide jössz, nem várt engem senki. Hol vannak az emberek? Na most már van itt valaki. Szia, Amúgy Léna vagyok. Peti vagyok. Mi vagy te amúgy, kertész? Miből jöttél rá Isten a gerebjéből? Hát az, meg ez a ruha, ez mi ez a bakancsszerű, meg minden. Hát mindjárt te is kapsz egyet. Gyere, menjünk. mi leszek én? Kertésztechnikus. Azt fogom tanulni? Azt Betanultad a szöveget amúgy? Be hát. Mindent tudsz? Mindent. Na Gyere, menjünk, Léna, csináljuk, kis ujjamban van a szakma. Léna, minek jöttünk ide amúgy? Na, hát ez itt a kert. Gondoltam, ezt is megmutatom, hogyha már a kertész szakra jöttél. Jó Ez szíve napot! fodros Jó napot salátára. kívánok! Kabát Péter. Kovács Krisztián. Ciao, Krisztián. Nagyon örültem. Szia Peti. Ezek mi? Fodros Kinga. Szia Kinga, Peti vagyok. Ezek mi? Ezek saláták, Ezek nem? salátafajták. Van itt különböző színárnyalatban, különböző fajtájúak. Ez a lila például a fodros salátánk. De az a nagy zöld is saláta? Az is saláta, az ugyanaz, csak látod, az kicsit intenzívebben, magasabbra nő. Hát de ez nem mindegy, hogy milyen talaj van itt alatta, nem? Nagyon jó kérdésed van, Peti, így igaz. Magyarországon nagyon sok talajösszetételünk van. Tehát alapvetően van 3 talajunk, van a savas, semleges és a lúgos talajok, ugye kémhatás szempontjából. Valahol láttam, nem lenne jobb, hogy mondjuk megkóstolnám a földet, mert hogy sokkal hamarabb megtudnám a földnek az összetevőit. Igen, szokták. Hülyeséget terroár alapú- mondok? Nem mondasz, Peti, hülyeséget. Alapvetően terroár alapú borászatokba bevett szokás Milyen a alapú? kóstolás. Terroár alapú borászatoknál. Szokás. És hogyha megkóstolom, akkor abból fogom érezni? Fogod érezni a De ebből a térségnek abból az ízét. megkóstolhatom? Persze, kóstold De meg. meg van öntözve? Szabad, frissen van öntözve, csak neked. Na jó. Most az egyszer megkóstolom. Fú, mi ez a lugós? Adj már léci vizet, Kinga. Figyelj, ez ilyen savanyú volt, savankás. Helyi jellegre ez mondható, látod? Én Na meg jó. azt szeretném, hogyha ezt megkóstolnád. Mit hoztál nekem? Zizit? Friss Dunagavics. Most szedted? Ja, a Dunafalván a töltésről. Hol? Dunafalván a töltésről. Töltésről szedted? Igen. És Igen. elveszi az ízét a földnek? Szerintem el. Már jobb is. Krisztián, köszönjük, Köszönjük Pacsi. a lehetőséget. Majd jövünk, jó? Sziasztok! Szia, köszi. Én élveztem a Petivel forgatni, amúgy vicces csávó volt. Jókat lehet vele röhögni egyébként, meg tényleg nagyon bírom a stílusát. Na gyere, megmutatom a traktorainkat. Mehetek ezzel? Hát? De jól néz ez ki. Ciao. Szia, Lány Balázs! Szia, Kabát Péter. Figyelj, én ezzel megyek akkor. Peti! Hagyd Nem meg. ebbe! Ez közel 200 lóerős. És akkor mi van? Miért nem Ott mehetnék? van, abban Nem? kell menned. De ez milyen? Hogy néz ez ki? Ebbe kell menned, ott van Zsombor barátom, ő fogja neked megmutatni. De ez ilyen tanuló, mi? Igen, hát Igen. a zöldfülűeknek ez jár. Milyen zöldfülűeknek simán elvezetem? Van ebbe szervó? Ebbe? Van. Klíma? Hát maximum menetszél. Tetőablak? Látsz? Jó, de hogyha ezzel tudok menni, akkor utána vezethetem ezt. Áll az alkú? Jó. Hogy hívják a srác? Zsombor. Szevasz, Zsombi! Mi a helyzet? Felkészültél, mert már nagyon mennék. Csukjuk az ajtókat indulás előtt. Mehet. Melyik a gáz ez? Jó, várjál. Jó, igen, az a gáz. Jó. És akkor Hogy kupunk, oké. Kupunk, és föl legyen ki balra, bal szélre, és föl. És itt lesz a lükkel. Mehetünk. van benne szervó ebben? Hát elvileg van, gyakorlatilag majd érzed. Azaz. Mennyivel Csak megy ez? érzéssel. Hát nem egy észvesztő sebességeket tudó gépjárműhez, kérem, de a szebb napokon a 25-öt szerintem megüti meg a 30-et. Oké. Jó. És akkor? Le, úgy, balszél, leegyes, úgy. Mehet, rúgj ki a kupungot. Azaz!
azaz. Jó. De nem Akár. rakjuk egyesre? Mehet a kettes. Föl, középre föl, úgy, így, azaz. Nyomd a gázt, azaz. Jó, megy ez. Jó. Mehet a Hol megy el? Mehet a hármas is, mehet a hármas le? is, érzed, le, úgy le, azaz. Itt be balra? Egyenesen, jó, azaz. Jó. Ez nagyon jó! Itt tessünk egy kört, és itt Milyen ezen a kör? sarkon visszajövünk. Hallod, ez nem megy gyorsabban? Hát, olyan nagyon kitaposod neki, meg adsz egy kis elektronikát, akkor Megy egy megy kis az. addig, figyelj! Jó! Hát, azaz. Ha csak úgy repesztünk, oda néz. Milyen vagy 30-al Az megyünk? óra mindjárt fekszünk. Hányra? Mennyit megyünk? Ez dízel vagy benzin? Dízel. Hopp, azaz, csak óvatos kört meg. Jó! Azaz, Péter, nem megy ez? Zsombi, ez szalja a zsombi! Csak úgy pöfögünk. Azaz. Úgy mész ezzel a traktorra, mint a pályán a Fel labdával. tudsz ezzel borulni? Hát amúgy, hogyha így megyünk, akkor lehet. Hogy tetszik? Mi ez Jó? nagyon komoly! Nagyon tetszik? Nem is kell a legújabb! Azt hiszem. Elmondom neked, hogy ez élvezetesebb! Hogyne? A vezetési élmény. Jó, álljunk meg, jó? Azaz, megállott. Azaz. Én nem vezettem soha traktort, tehát én azt hittem, hogy egyébként azzal modernel fogok menni, de amikor mondták, hogy a tanulóba kell, akkor is tökre lelkes voltam. Nem volt olyan nehéz vezetni, azért elég régóta vezetek kocsit, úgyhogy azért, amikor így belejöttem a vezetésbe, akkor már úgy jól ment, de nagyon izgalmas volt. Szerintem azért mindenki minden nap nem vezet traktort. És most megtanulunk ma szaporítóládát tölteni. Nagyon könnyen tanulok. Igen? Tudod, Nincs egyszer most itt az elmondod, ideje. Erika tanárnéni, egyszer elmondod, egyből tudni fogom. Csináljuk. Ennek az a neve, hogy rosta. Rosta. Tedd le a ládát az asztalra, Jó. ezt a rostát fogd meg, és egy jó maréknyi földet tegyél bele. Jár be? Igen. És ezt most lerostáljuk belőle. És Ide a földre? Igen, rá a földre. Úgy, mint hogyha mondjuk ilyen porcukorra megszorod a gombócot? Így van. A következő lépés az, hogy a ládát jó púposra megpakoljuk. És utána jön ez a simítóval. Lapogató a neve egyébként. Milyen lapogató? Lapogatófa. Igen. Jó Itt púposra fogom meg kell mondani. pakolni. Így Nem, még semmit nem Nem. csinálsz. Jó puposra pakold meg. Mármint a ládát? Igen. Igen. Nagyon sokan, nem kell benne semmit csinálnod még, csak pupost legyen. Úgy gondolom, hogy Peti tanítható, jó kertészalany, és megtanulta a szakma alapjait. Ezt úgy hívják, hogy sornyomó. Rács. Milyen Sornyomó. sornyomó rács? Beleteszed egyenesen, megnyomod a szélét, azaz, hú de jó, azt is, és középen utána. Nagyon jó. És most nem átfár. Egy sorban kb. 20-25 magnak kell lennie. Ezt úgy szoktuk megcsinálni, megfogunk egy kis csipetnyivel, beleszórjuk, és utána ezzel a kis fával, amit adott a tanárnő, Ez a kicsit, aha. igen, ezzel elrendezgetjük benne a magokat. Mert ez egy vizsgafeladat egyébként, amit te most tanulsz. Aha. Csinálom ezt itt, jó? Jó, Ne szórjál sokat. ezt nehéz lesz szétszedni. Nehogy is. Ja, hogy ilyen egyesével kéne, mi? Igen. És 20-25 mag megy egy sorba, itt azért fejezzük be egy kicsit, és akkor igazítsd el. Ez szép volt. Mint a fociban, amikor kidobod a labdát, az vagy kirúgod, mert én ahhoz Nézzel? nem értem. Már csak 25. Tökéletes. Átmentem, tanárnő. Léna? Pacsi, ügyes voltál. Köszönöm. Úgy hallottam, hogy szereted a szép kis állatokat. Mi van rajtad? Menjél innen! Bocsáska. Figyelj csak, gyere csak ide egy kicsit. Nagyon szívesen adok Várjál neked már, ott van egyet. a hátadon is valami. Őrisz! Ott van a lábadon! Nagyon szívesen adok egyet. Hallod, Mész azt egyet? hittem, tudod, mi van rajta? Egy ilyen faág. gyere. Olyan, mint egy ilyen nagy hangya, Na, nem? gyere már. Nem bánt. De ide rá. Tessék. Tessék. Mi ez, bocsáska? Nem bár? Nem csíp? Nem. Szedd le! Figyeld, mindjárt nyakod. Szedd már le!
Na jó van, menjél már innen, Kinga, ezekkel, Jézus Mária! Készítünk egy kislánynak egy virágboxot, igen, ballagásra. Képzeld el, közben rádadom a kötényt, felhúzod, azért ne legyél koszos. Én azt hallottam, hogy ez a gyerek is focista. Szóval úgy készítsd neki, hogy ilyen foci lélekkel. Középre, képzeld, Peti, terveltem neked valamit, egy súlypontot. Wow! Hazavihetem ezt is? Igen, de hát nem azt beszéltük, hogy ez ballagásra készül egy kislánynak? De mi a foci? És ezt lenyomod a virágig? Igen. Nem nyomja szét a virág? Nem, mert így óvatosan belenyomjuk. Az az igazság, hogy én azért is vállaltam ezt az egész iskolaturnét, mert tudtam, hogy nagyon, meg full új dolgokkal fogok találkozni. Ezeket én soha nem csináltam volna, vagy nem próbálnám ki, hogyha nem lenne ez a turné. Úgyhogy én ennek hálás vagyok. Nem egyszerű, de szerintem azért vagyunk itt, hogy ez az egész projekt nagyon jó legyen. Akkor ezt is hazaviszem. Jövök? Hát persze. Mindent. Oda egy rózsát, egy szép rózsát. Belemegy? Vagy csak? Fogom. De tegyük le az asztalra, és úgy könnyebb lesz. Ne, megoldja. Jó. Köszönöm szépen. Nagyon Köszönöm, szívesen. sziasztok! Szép napot, Szia. szia! Zsombi, ez Milwaukee? Ez, azt hiszem, első osztályú már. Oké, de minek jön? Nézd már meg, mekkora sövény van itt. Ne haragudj, itt vagyok egy ilyen mezőgazdasági helyen. Mi ez a nagy sövény? Hát azért vagyunk itt, hogy ezt te most lenyomd. Azaz, Peti, így tovább. Figyelj már, mit vágjak bele? Milyen fejet? E.T. fej? Beckham? Téglatestet kéne Robert De egyébként. Niro fej? Hát inkább azért téglatestet kéne. Kinga, én nézlek téged, te vagy a profi. De miért nem a jobbos a pumpárom, szétszakad a balos? Hát ez én leszakad a kezem. Ez az! Aki fólium! Mahóniából. Harry Pottert nézzétek, gyerekek. Meg a Kabát iskolaturnét, Kabát Peti iskolaturnét.